Sziasztok, Kovács Gergő vagyok, és a Bitware System videóját látjátok. Ebben a videóban át fogjuk beszélni azt, hogy a BBS-602-es gépünknek, 5000-ben alapformáló test- és arckezelő gépünknek milyen kezelőfejé vannak, és azokat hogyan kell üzemeltetni, illetve hogy mit kell róluk tudni technikailag, mit csinálnak. Azért nem fogjátok az arcomat látni közben, mert leginkább a gépet kell ugye elközben nézni. Tehát átbeszéljük azt, hogy gyakorlatilag a különböző kezelőfejek milyen elven működnek, nagyjából hogy kell őket kezelni, vagy hogy kell őket üzemeltetni, a gépen hogy kell beállítani a kezelőfejeknek a különböző beállításait. Ugye? És nagyjából azt is átbeszéljük, hogy hány alkalom szükséges, ugye a kezelőfejekből egy kúránál, ahhoz, hogy hatékony legyen. Jó, ezen kívül van két videó, amit tudok majd javasolni. Ez alatt a videó alatt a YouTube linken meg fogjátok találni, a YouTube linken alul meg fogjátok találni, ki is lesz írva, vagy ki is van írva, hogy hogy kell a gépet alapvetően összeszerelni, tehát ha valaki összeszerelés nélkül találkozik először ezzel a géppel, akkor hogyan tudja hátul a csatlakozókat csatlakoztatni. Tehát van erről egy külön YouTube videó, már elég egyértelmű, de attól még szeretnénk nektek segíteni ezzel. Valamint van egy másik videó is, egy 50 perces videó, ahol egy kozmetikában egy lány, egy kozmetikus lekezel az összes kezelőfejjel, az összes metódussal. Úgyhogy ez egy nagyon jó külön videó tud lenni, de most itt ebben külön átbeszéljük élesben a gép jelenlétében is ezt. Jó. Hátul van egy billentőkapcsoló, ezzel lehet a gépet áram alá helyezni. Ilyenkor gyakorlatilag bejön a főmenü, amit ugye a választási lehetőségeink gyakorlatilag az öt kezelőfejnek a választási lehetőséget, tehát van öt menüpont. A 40K cavitation, az 40 kHz-es kavitáció, vákum, bipoláris rádiófrekvencia, ez a vákumos fej, ugye ami ez a fej. Ugye a 6 polaritású rádiófrekvencia, ami a kvadropoláris rádiófrekvencia, vagy mi ez, hexapoláris, bocsánat, tehát 6 polaritással rendelkező rádiófrekvencia, alatta a 4 pol, tehát a 4 polaritással rendelkező rádiófrekvencia, amit inkább dekoltásra használnak, és a tripoláris, az pedig a legalsó, az arckezelőfej. Jó, de most menjünk sorban ebben a videóban, tehát kezdjük a kavitációval, ami ugye a legfelső menüpont. A kavitációnál, amit tudunk állítani, ez gyakorlatilag az idő, 30 perc az alapértelmezett, de általánosságban elmondható, hogy ez a 30 perc, ez a javallott idő is. Ugye 30 percben 4 tenyérnyi területet lehet lekezelni, hetente 1 vagy maximum 2 alkalommal szokás kavitálni. Körülbelül 4-5 nap kell ahhoz, hogy egy 30 percnyi kavitációnak a lebontott zsírmennyiséget a szervezet elszállítsa. Ez a 4-5 alkalom gyakorlatilag, vagy 4-5 nap szükséges ahhoz, hogy amit 30 percben a kavitációs fej lebontott zsírt, a zsírfalról, zsírmennyiséget, azt gyakorlatilag a szervezet el tudja szállítani, ki tudja hajtani magából. Jó, kicsit így tartom, hogy lássuk. Azért szokták azt mondani, hogy hetente kéne bejönni az embereket, mert annyi idő alatt egy normális átlagos szervezetnek biztosan kihajtódik az a lebontott zsírmennyiség, amit a kavitáció, vagy a kavitációs ultrahang lebont. Viszont, hogyha valaki egy kicsit fölpörgeti az anyagcsere folyamatait, tehát például sokkal több vizet iszik, tehát bármennyit iszik meg egy nap, hogyha plusz 20 testtömeg kilogrammonként fél liter vízzel többet tud meginni, tehát magyarul egy 60 kilós nő másfél liter vizet, egy 80 kilós ember 2 liter vizet, egy 100 kilós ember 2,5 liter vizet, és így tovább. Tehát ha ennyivel több vizet meg tud inni az illető egy nap, akkor azzal már annyira felpörgeti az anyagcsere folyamatait, hogy megengedett úgymond heti 2 alkalom kavitáció is, de annál több nem. Tehát maximum heti 2 alkalom és maximum 30 percben, ami a gép alapértelmezett beállítása is. Ebben a 30 percben 4 tenyérnyi területet lehet lekezelni. És javaslom, hogy mindig ugyanaz a 4 tenyérnyi terület legyen. Tehát magyarul, hogyha elkezdtünk dolgozni egy felületen, például valakinek a hasán 4 tenyérnyi területet elkezdtünk kezelni, akkor a következő alkalommal is ugyanazt a 4 tenyérnyi területet kezeljük, majd a következővel is, és majd a következővel is. Alapvetően minimum 3 alkalom lenne szükséges ahhoz, hogy egyáltalán valami eredmény látszódjon. Lehet, hogy az első alkalom után is valaki mér eredmény, de azért meg kell mondjam, hogy az általában inkább a vízveszteség. De a valódi zsírveszteségből adódó körméret csökkenés, vagy feszesebb érzés, vagy karcsúbb érzés, vagy látvány, az vagy a bőrnek a simább felülete, az általában azért 3 alkalom után jön meg valóban.
Viszont három alkalom után már általában látszódik, és ilyenkor szoktuk javasolni azt, hogy a vendégnek egy 10 vagy maximum 15 alkalmas kúrára upgrade-eljük, növeljük meg úgymond a bérletét. Tehát egy teljes kúra az 10-15 alkalom. 10-15 alkalom ugyanazon a területen, tehát mindig ugyanazon a négy tenyérnyi területen. Ha normális életmódot él, akkor hetente egyszer jöhet, ha pörgeti az anyagcsere folyamatait, mert rá tudtátok beszélni, hogy igyon több vizet, vagy esetleg eleve jár egy edzőterembe, vagy eleve egy mozgékony életet él, de fizikailag aktív élete van, vagy helyesen táplálkozik, tehát rengeteg rostos és magas víztartalmú ételt fogyaszt, akkor igazából jöhetne, vagy jár szaunázni, esetleg van nyirokmasszázsgépetek, vagy nyirokmasszázs tudtok csinálni, akkor, hogyha arra még rá tudjátok beszélni, akkor hetente kétszer is jöhet, alapvetően heti egyszer. Jó, és 10-15 alkalmas kúrát kéne vele végezni. A kavitációnak még a működéséről szeretnék röviden beszélni. A kavitáció úgy működik, hogy itt a kis fekete búra alatt van egy rézmembrán, ami iszonyatosan gyorsan rezonál, körülbelül ezen a 40 kHz-es rezgésszámmal rezonál. Ugyanúgy, ahogy a mély nyomók is rezonál, ha már láthatok mély nyomót, hogy a mély nyomó is berezonál, ugyanígy itt egy rézmembrán nagyon-nagyon gyorsan rezonál. A rezonancia hatására egy lökés hullámot generál ugye maga elé, a kavitációs fej, ami a lökés hullám, ez az ultrahang, ami behatol gyakorlatilag a bőr felszíne alá, de a zsír szövetnek a szivacsos rétegei elnyelik ezt a lökés hullámot, és az elnyelődés pillanatában gyakorlatilag leomlasztják, lebontják, lerobbantják a zsírfal felszínén lévő gyengébben kötődő zsírsejteket. Pontosan úgy kell ezt elképzelni, mint hogyha lenne itt a gép mögött egy viszonylag, mondjuk egy kevésbé egy jó kis omladozó fal, egy omladozó vakulatú fal lenne ez, meszes fal, és jönnénk egy 10 kilós kalapáccsal, és elkezdenénk verni a falat, döngetni. És a gyengén kötődő mézdarabok, vagy gyengén kötődő zsírsejtek a zsírfalunkon, hogy elkezdenének leomlani a döngetés hatására, plusz új sérüléseket okoznánk a falon, ami legközelebb a gyengén kötődő ugye, vakolat, vagy gyengén kötődő zsírsejt lesz. Pontosan úgy kell elképzelni azt, ahogy a kavitációs fej működik. A membrán berezonál, lökés hullámot generál maga elé, és ahogy beleütközik a zsírfalba, lebomlasztja azt. A felszínét elkezdi döngetni, a felszínéről letörnek a zsírsejtek, de azok ott maradnak, és a szervezetnek kell kihajtania őket. Pont ugyanúgy, ahogy itt leverjük ezt a falat a gép mögött, és leesik a törmelék a földre, attól még az nem fog eltűnni, ki kell, hogy hajtsa valami, ugye a szervezetnek a takarító brigádja, az a nyirok keringése, akinek kell 4-5 nap, hogy egy 30 percnyi kavitációt kihajtson. Jó, kivéve ha pörgeti magát a szervezet, és kicsit gyorsabb a takarító brigád, ugye, amely gyorsabb az anyagcsere folyamat a szervezetben, több vízivással, nyirokmasszázsgép, vagy nyirokmasszázs igénybevételével, esetleg több mozgással, több vízi, talán azt már mondtam, vagy szauna is jó lehet, tehát ilyen dolgok közreműködésével heti két alkalommal is lehetne jönni. Jó? Oké. Tehát, ahogy mondtam, 30 perces kezeléseket javaslunk, és a fejnek a mozgatása az mindig, igazából nincsenek ilyen kimondott irányok. Sokan mondják, igen, hogy a nyirokcsomók irányába kellene haladni a kezelőfejjel, de nem kell külön rányomni a testre, miközben kezelünk. Annyi a dolgunk, hogy a teljes felületével érintkezzen ahhoz a felülethez, amit szeretnénk kezelni, ahol szeretnénk a zsírt lebontani, és lágy, sima, a simító masszázshoz vagy a simogatáshoz hasonló irányú és sebességű körkörös mozgásokkal kellene azon a területen dolgozni, ahol szeretnénk, hogy bontsa a zsírt a fej. Ultrahang zselét mindenképpen kell hozzá használni. Egyrésztről nem húzza a bőrt, hogyha van ultrahang zselé, tehát nem lesz ez az érzés, hogy húzza a bőrt. Másrésztről pedig sokkal jobban átmegy a kavitáció, sokkal jobban átmegy az ultrahang, hiába ultrahang zselé, ugye ezért is hívják így. Jó. Nézzük kicsit meg akkor a kezelőfelületet. Tehát magyarul, amit tudunk állítani, ez az idő, ami alapvetően 30 perc, az nekünk tökéletes. Az erősséget föl tudjuk állítani, én javaslom, hogy minden esetben menjen maxon, vagy szinte maxon. Ez a rezgés számon nem változtat, pusztán a rezgésnek a nyomatékán. Minél kisebb, annál gyengébbeket ütöget a zsírfalon, minél nagyobb, annál nagyobbakat ütöget a zsírfalon, és hatékonyabban bontja le azt. Ha beálltattunk mindent, akkor elindítjuk gyakorlatilag a kavitációt, lehet látni a kis ikonon, hogy elindult a kezelés, a start gombbal elindítottuk. Akihez hozzáér a kavitációs fej,
az egy sípoló hangot hallhat magában. Ez az útrahangnak a hangja, ez nem baj, hogy valaki hallja. Akkor jó, hogyha hallja, mert akkor működik a kavitáció. Minél közelebb van a fejhez, a kezelőfej, mert az emberi fejhez, annak a fejhez, akit kezelünk, annál jobban hallja ezt a hangot. Jó, és az ABCD mód, itt pedig azt tudjuk beállítani, minél följebb veszük B, C, illetve D-re, annál több lesz a megszakítás a kavitációban, annál ütemesebbnek tűnik a kavitálás. Ezt azoknak szokták javasolni, akik kötöttebb zsírszövetűek, tehát akiknek nagyok, de mégis hang kemények, nehezen masszírozhatók. Nekik javasolják, minél kötöttebb valaki, annál inkább javasolják, hogy feljebb vigyük azt, mert úgymond szinte, ahogy mondhatnám, hogy megtöri a jeget, ahogy megtöri a kötöttebb zsírszövetet, ugye minél följebb veszük. Bár meg kell mondjam, hogy a legtöbb ember vagy on, vagy bén használja gyakorlatilag ezt a funkciót, és a kötöttebb zsírszövetűeknek igazából talán egy-két alkalommal több szükséges ahhoz, hogy meginduljon a zsírbontás, de náluk ugyanúgy meg fog indulni on vagy bén módon is. A legtöbb ember ezt on hagyja. Jó, le tudjuk a pauz gombbal pauzálni, és itt megállt annál a másodpercnél, annál a percnél, ahol volt a gép, és az exit-el is ki tudunk lépni, de tudjunk róla, hogy ha az exit-el kilépünk, akkor buktunk minden beállítást. Jó? Rendben. Következő kezelőfejünk, illetve a sorban a következő menüpont, az a vákum bipoláris rádiófrekvencia, ami igazából a vákumos fej. Ez a fej. A gépi vákum, gépi köpölyözés. Belépünk a kis érintő kijelzővel, itt ugyanaz a menü sor jön be. 30 perc itt is az arra értelmezett kezelés, hogyha valaki csak ezt a kezelést használja, akkor igazából tökéletes. Amit tudunk állítani, az van itt a beépített rádiófrekvencia a gépben, amit én javaslok, hogy inkább vegyünk le a legelején nullára, mert a rádiófrekvencia nagyon forró tud lenni. Jó. Amit tudunk állítani, a vákumnak az erősségét nem tudjuk állítani, csupán azt tudjuk beállítani, hogy mennyi ideig szívjon és mennyi ideig engedjen el. A maximális szívási idő az 4 másodperc. Az elengedési idő maximuma az 1 másodperc, de be tudjunk állítani 0 elengedési időt is. Ami azt fogja eredményezni, hogyha most mindjárt el is indítom, hogy 4 másodpercig szív, az a parancsa a gépnek, hogy 4 másodpercig szívjon, és utána ennyi ideig engedjen el. De ha 0 ideig enged el, akkor 4 másodperc szívás, 0 elengedési idő, ismét 4 másodperc szívás. Ami azt jelenti, hogy nem fog elengedni egyáltalán. Próbáljuk is ki. Tehát ilyenkor kizárólag szívni fog a fej. Nem érek hozzá egyáltalán, lóg a kezemen, nem tudom mennyire lehet jól látni. Nem enged el. Ez azért van, mert gyakorlatilag nem állítottunk be elengedési időt. Tehát a gépnek most a működése abszolút az, hogy 4 másodpercig szív, nulláig enged el, és ezt eredményezte. A gép lóg rajtam, a kezelőfej lóg rajtam, nem enged el. Amit csinál a gép gyakorlatilag az az, hogy ugye egy pontot kimondottan fog, és fölvákumoz. Ezzel két dolgot tudunk elérni. Gyakorlatilag a zsírcsomókat, a zsírszövetet nagyon jól fel tudja mechanikusan lazítani. Ez pontosan úgy történik, mint hogyha láthatok már, vagy csináltatok is már, akár a kukoricára, az kukoricának a lemorzsolása. Fölszívja egy adott területre, és egyszerűen annyira presszionálja a vákum segítségével, hogy egyszerűen a felszínről lemorzsolja a gyengébben kötődő, vagy rosszabbul kötődő zsírsejteket, ahogy a kavitáció is teszi, csak hogy ezt mechanikusan viszi véghez. Jó, tehát ő egy fizikai presszió hatására csinálja meg ugyanezt. Jó, tehát egy adott területre fölszívja magát, és szívja, és a szívás hatására jön létre ez a fajta, úgymond, hatás, ez a vákum hatás, ez a mechanikai törés, zsírtörés. Jó, le tudjuk venni, úgymond erőszakkal is, hogy így mondjam, de gépen be tudunk állítani elengedési időt is, azzal hamarabb és könnyebben át lehet tenni egyik területről a másikra. Jó, amire egyébként még jó, az az letapadt izomzatnak a fellazítása, ezt aki ebben otthon van, ő nagyon szereti használni, mert meg kell mondjam, inkább csak gyógytornászok és gyógymasszerek szoktak ebben otthon lenni. Úgyhogy leginkább zsírtörésre, zsírbontásra, zsírlazításra szokták használni. Jó, ugye most megint ott tartunk, hogy nem enged el a gép, mert nem állítottunk be elengedési időt. De hogyha elkezdek neki mondjuk fél másodperc elengedési időt beállítani, akkor most fél másodperc után, vagy 4 másodperc után fél másodpercre el fog engedni,
és tehetjük át a következő kezelendő területre. 4 másodperc után megint elenged, és ismét tehetjük át a következő kezelendő területre. Ilyen lépcsőzetesen lehet haladni, körülbelül minimális átfedéseken, mint hogyha valaki füvet nyírna, de gyakorlatilag a saktáblának minden egyes kockáját 4 tenyérnyi területen ugyanúgy végig tudunk járni. Tehát itt ugyanúgy kiválasztjuk azt a 4 tenyérnyi területet, maximálisan 4 tenyérnyi területet, ahol 30 percben dolgozni szeretnénk, és saktáblaszerűen haladva, egy kockát sem kihagyva, minimális átfedéssel léptetgetjük. Hogy elengedési időt beállíthatunk, tehát 4 másodperc után fél másodpercre elenged. Én azt mondom, hogy ne ezt a kattogó hangot várjátok, vagy halljátok, hanem hogy minimálisan húzni kell a vendégnek a bőrén. Amikor felszívtak, minimálisan kezdjétek el húzni, és ez a minimális húzási erő pont elég lesz arra, erőkifejtésként, hogy leszedje a vendégről a fejet, amikor arra a fél másodpercre, vagy bármennyire, amennyire beállítjátok, elengedi azt. Jó, tehát ahogy mondtam, az ugyanúgy zsírtörésre használják, hogy a kavitációt. Aki már valaha vákumosan, vagy gépi, vagy köpölyözéssel volt narancsbőrkezelésen, az imádja ezt. Jó, tehát ezt nagyon sokan használják narancsbőrkezelésre, ezt a fejet. Kimondottan arra jó, amikor valakinek egyébként komolyabb, nagyobb zsírcsomói, vagy zsírrögei vannak, amiket jól el lehet vele dolgozni. De egyébként meg kell mondjam, hogy ma már egyszer szó volt, hogy a kavitáció kapcsán beszéltünk, kavitációs fej kapcsán beszéltünk róla, hogy vannak kötöttebb zsírszövetű emberek, akik kötöttebb zsírszövetűek, tehát úgymond nagyobb, de nem az a jól markolható, hogy hájuk van, vagy zsírjuk van, hanem egy keményebb, ugye zsírszövettel rendelkeznek. Nekik szokták csinálni, hogy a kavitáció, fél órás kavitációs kezelésből 5 vagy 10 percet arra szánnak az elején, hogy ezzel a kezelő fejjel, ezzel a vákumos fejjel föllazítják az adott területet. Ugyanazt a 4 tenyérnyi területet, amivel majd dolgozni fognak a kavitációval, előtte fellazítják a vákummal. Jó, az ilyen embereknél. Jó, de alapvetően egyébként tehát a zsírszöveteknek a meglazítására szolgál egy kavitációs kezelés előtt, vagy akár a kavitációs kezelést is kompletten helyettesíteni tudja, de erről tudnunk kell, hogy az alkalommal most is látszik egy körülbelül 4 perc használat után, hogy azért ez nyomot hagy. Jó, úgyhogy ez tipikusan nem egy nyári kezelés, hanem egy tipikusan téli kezelés, és még akkor is mondanám, hogy közöljük a vendéggel mindenképpen, hogy mindenképpen közöljük a vendéggel, hogy nyomot fog hagyni, úgy fog kinézni szegény, mint akit megrúgdostak. Úgyhogy ezt tudja előre. Tehát, hogyha egy dominikai nyaralást betervezett januárra, akkor azt ne ezt a kezelést vegye előtte igénybe. Jó, de egyébként amúgy nagyon hatékony. Viszont önmagában, hogyha valaki csak arra használja, hogy a kavitációt helyettesítse, tehát úgymond egy alternatív zsírbontó kezelésként szeretné használni, akkor arra számítson, hogy amit a kavitáció 10 alkalom alatt elvégez, ahhoz a vákumnak körülbelül 30 alkalom kell. Tehát a hatásfoga az a harmada, mint amit a kavitáció tud megcsinálni. Jó? Tehát a zsírbontásban a kavitáció itt a király, nem ő. Ő nagyon jó, ő egy klasszikus módszer, de azért a kavitáció sokkal háromszor olyan hatékony munkát végez, mint ez a kezelőfej. Viszont ezt a kezelőfejnek azt a hatékonyságát, hogy mechanikusan fellazítsa a zsírszöveteket, vagy mechanikusan fölhúzza a letapadt izomzatot, ezt a kavitáció nem tudja visszaadni, tehát ezt nagyon tudom javasolni olyan embereknél, akiknek keményebb, kötöttebb zsírszövetük van. Be tudunk állítani, ugye most szó volt róla, be tudunk állítani a gépem ennél a kezelésnél egy beépített rádiófrekvenciát, ami van a gépben, ami egy elektromágneses hullámzás, aminek hatására kollagénháló összehúzódik, tehát magyarul feszesíti is közben a bőrt. Ilyenkor lehet látni, hogy most annyira nem jön vissza, de ilyenkor gyakorlatilag a vendég egy nagyon forró érzést fog érezni, tehát a bőre alatt egy forró érzés, és ezt azért nem javasoljuk, mert ha valaki rajta van a vákumos fej, és ez a forró érzés gyakorlatilag létrejön, és egy másodperc után már elkapná a hasát, combját, bármilyet, amit kezelünk, de 4 másodpercig ott van a fej, akkor ez neki egy kínszenvedés lesz, ez nem cél. Jó, úgyhogy inkább javaslom, hogy hát gyakorlatban mondom, hogy nem nagyon szokták használni közben a beépített rádiófrekvenciát, arra külön a rádiófreki fejeket szokták használni, mint kezelés. Jó. Ezt a programot ugyanúgy, mint az összes többit, a pauza le tudjuk állítani, ott megállt az idő, ahol megállítottuk másodpercre pontosan, a starttal újra lehet indítani,
illetve ugyanúgy ki is tudunk lépni, de tudjunk róla, itt ugyanúgy igaz, ha kiléptünk, akkor minden beállítást buktunk. Tehát minden beállításnak annyi. Jó, úgyhogy ha csak a vendég pisilni megy ki, akkor jobb, hogyha csak simán lepauzáljuk. És újraindítjuk start gomba. Jó. Rendben van. A következő, amit meg fogunk nézni, az gyakorlatilag az a hexapoláris, vagy a 6 polaritással rendelkező rádiófrekvencia. Ez a középső kis menüpont lesz a gépen. Itt már egyszerűsödik a dolgunk, arra amit be lehet állítani gyakorlatilag, az igazából a kezelési idő, ami szintén, ahogy már megszokhattátok, 30 perc 4 tenyérnyi területen, valamint az erősséget lehet rajta beállítani. Elindítjuk a fejet, akkor ilyen kis pirosan világít is, gyakorlatilag, de ez a piros világítás, ezt meg kell mondjam, ez semmi, ez csak egy infralámpa mögötte, ez dizájnnak jó, de ami valójában történik, ami valódi kezelési faktor, az igazából a polaritások közötti elektromágneses hullámzás, ami létrejön. A rádiófrekvenciás kezelés anyakönyvi nevén igazából elektromágneses hullámzás. A kis polaritások között, amiket itt láttok, létrejön köztük, illetve létrejönnek köztük, keresztül kasul egy elektromágneses hullámzás. Ami gyakorlatilag az a helyzet, hogy nem jön létre, mert csak szeretne létrejönni, ha valami összekötné őket. Akkor létrejönne ez az elektromágneses hullámzás. Az a nagyszerű, hogy az emberi bőr az vezeti, hogy az egy nagyon jó híd, ez egy segítője, az nagyon jól vezeti az elektromágneses hullámzást, tehát hogyha valakit kezelünk, akkor az illetőnek a bőre lesz az, ami között, ami a hidat fogja szolgálni, és abban jön létre a polaritások között ez a hullámzás. Ez kb. 3 mm mélyen a bőrfelszín alatt tud létrejönni, vagy maximálisan 3 mm mélyen, és azt eredményezi, hogy a bőr gyakorlatilag, hogyha nem akarjuk túl bonyolítani a dolgot a vendég előtt, akkor a bőr erre automatikusan kollagén termelődéssel reagál. Ugyanúgy, ahogy ha valaki kimegy a napfényre, tehát ha kimegy az utcára, és a napfény hatására a bőr pigmentálódással védekezik, úgy a rádiófrekvenciás kezelés ellen, avagy az elektromágneses hullámzás ellen kollagén termelődéssel védekezik, vagy így reagál rá a szervezet. Ez az egyszerűsített verzió, mindenképpen el szeretném mondani a bonyolultabb verzió, vagy a részletesebb verziót is, mert akkor lehet igazán megérteni a működési elvét. Tehát, ahogy mondtam, ezek között a polaritások között elektromágneses hullámzás jön létre. Az elektromágneses hullámzásnak a hatására belül a bőrszövet alatt 3 mm mélyen egy elég magas fő, egy elektromos fő az, ami generálódik, aminek a hatására a bőrfelszín alatt lévő kollagénháló, mert a bőrfelszín alatt mindenhol végig kollagénháló húzódik, tehát a kollagénháló egyrésztről összehúzódik, tehát magyarul a bőr alatt meglévő és már megereszkedett háló összehúzódik, ezáltal a bőrünk is feszesedik, valamint a hálóban lévő rostok kiégnek a helyükről, illetve ez a kezelés, ezeknek a hő hatására kiégnek a hálóban lévő rostok, amelyek ugye a szervezetnek az öngyógyító hatására újra termelődnek. És fel lehetne itt lenni a kérdés, hogy ennek mi értelme van, hogy kiégetjük a rostokat, hogy újra termelődjenek, de ennek az az értelme, hogy a bőrszövetben lévő rostok, illetve a kollagén hálónak a rostjai, azok nem mindig 100%-os állapotban vannak, sőt, gyakorlatilag az egyharmaduk van 100%-os tartási állapotban, tehát abban az állapotban, hogy tökéletesen kitölti a kollagén hálót, és tartja azt, fixen tartja azt, nem hagyja megnyúlni. Viszont van egy harmad rész, aki éppen fejfejlődő rost, és egy harmad elhaló rost. Ez azért van így, mert a rostok is, ahogy a szervezetben minden sejt elhal, majd újra termelődik. Körülbelül 180 nap az elhalási idő, és az újratermelődési idő is ezt tudná tartani, ha a szervezetnek egy idő után nem csökkenne a növekedési hormon szint termelődése. Ugyanis a növekedési hormon szint termelődés az, ami szabályozza az emberi szervezetben az összes sejtnek az újratermelődését, így a kollagénrostoknak is az újratermelődését. A növekedési hormon szint termelődés viszont kb. 20-25 éves kor között tetőzik, és utána elkezd csökkenni. Ennek csökkenése miatt a szervezet elkezdi egyre lassabban visszatermelni a sejteket, így a kollagénrostokat is. Viszont az elhalási idő sajnos nem változik, tehát ugyanúgy 180 napon belül elhalnak a rostok, de az újratermelődés egyre lassabb és lassabb. Ezért lesz az, hogy a szervezetben lesznek a kollagén hálónak olyan részei, ahol már nincs rost és nem is lesz soha többé. Mert egyszerűen alacsony a növekedési hormon szint termelődés, és a szervezet nem éri utol magát, egyszerűen már nem bírja
oda visszatenni. Mondhatjuk, hogy többet költ a szervezet, mint amit keres. Ez a természetrendje, ez így megy végbe, ezért van az, hogy a géppel egyébként bárki bármit mond, nem lehet egy 60 éves emberből 20 éves csinálni, mert egyszerűen ahol már nincs kollagén rost, oda nem bírja visszatermelni. Viszont ahol van rost, tehát azt tudjuk jól, az előbb is átbeszéltük, van egy fejlődő szakasz, egy ép szakasz és egy elhalási szakasz. És a fejlődő és az elhaló szakasz az nem teljes értékű, azok nem tartanak annyira. Viszont amit ilyenkor csinál a kezelőfej az az, hogy kiégeti az összeset a helyéről, tehát kiégeti a fejlődőt, kiégeti az épet és kiégeti az elhaló szakaszban lévőt, és ezáltal a szervezetnek egy gyógyító reakció lesz a parancsa, tehát magyarul értékeli azt, hogy a sérülés történt, kiégtek a rostok és újra termeli azokat. Viszont ekkor már a szervezet nem nézi, hogy melyik rost milyen állapotban volt, nem nézi, hogy valamelyik növekedő volt, valamelyik ép és valamelyik elhaló, hanem az összeset újra termeli ép szintre. Jó, ez az oka annak, hogy egy tartósabb, úgymond egy körülbelül fél évnyi eredménnyel bíró eredményt is képes valaki elérni a géppel, ha a meg már átbeszélt négy tenyérnyi területen 30 percben használja a gépet, és ugyancsak egy 10-15 alkalmas kezelésnek, kúraszerű kezelésben alkalmazzuk ugye ezt a kezelőfejet. Amit nagyon fontos tudni, a kavitáció és a rádiófrekvencia egy nyerőpáros. Ahogy szoktuk mondani, ők szerelmesek egymásba, együtt csodákra képesek, és ez valóban így van. Ha igazán hatékony és nagyon jó kezelést akartok csinálni, vagy kúrát akartok valakivel csinálni, akkor csináljátok végig a 30 perces kavitációs kezelést egy kiválasztott négy tenyérnyi területen, majd rögtön utána ugyanazon a területen 30 percben a rádiófrekvenciás kezelést is hajtsátok végre, ugyanazon a területen, ahol kavitáltatok. Ez egy órás kezelés lesz, és gyakorlatilag garantálni lehet az, hogy három alkalom után valamilyen módon, de mérni fogja a vendég a különbséget. Tehát vagy centiben, vagy látványban, vagy érzésben, vagy ruhaméretben, bárhogyan, vagy a bőre simaságában, rugalmasságában, bárhogyan, de mérni fogja pozitív irányban a különbséget a vendég, ha nem változtat negatívan az életmódján. Ez alatt azt értem, hogyha nem kezd el kajálni, meg az edzésekkel felhagyni azért, mert erre a gépre jár, erre a kezelésre. Jó, tehát akkor nem lesz jó hatással. Ha nem változtat az életmódján negatív irányba, akkor három alkalom után hold biztosan garantált lesz az eredmény, hogyha valaki kavitáció, rádiófrekvenciás kezelésre jön, valamilyen úton, módon, de tapasztalni fogja a pozitív változást. Valamint Jolly Joker, de Jolly Joker páros, hogyha narancsbőr kezelésről van szó. Tehát ha valaki narancsbőr problémával jön hozzátok, akkor egyértelmű a megoldás számára kavitáció-rádiófreki kombó. Csak erre jöjjön. Egyszerűen remek eredményeket fog generálni. 3-4 alkalommal be lehet hozni egy sima 10 alkalmas cellulit masszázsnak a hatékonyságát. Elképesztően jó, és ugyanúgy 10-15 alkalmas kúrát javaslok. Ha valaki, és a kavitációra itt talán visszatérhetnénk, ha valaki a kavitációs, vagy akár a rádiófrekvenciás kezelésre is jön hozzátok, és 10-15 alkalmas kúrát igénybe vett, akkor utána annak a területnek, amit kúraszerűen kezeltetek, körülbelül 1-2 hónapig pihennie kellene. De nem kell erre az 1-2 hónapra elküldeni a vendéget, mert addig az 1-2 hónapig csak annak a területnek kell pihennie, amit kezeltetek vele. Egy másik területre, egy másik problémás területre, tehát ha például valakinek a hasát kezeltétek, akkor a hasnak pihennie kell, de addig kezelhetitek a belső combját, a külső combját, a comb előső részét, a fenekét, a csípőjét, bármit lehet akkor kezelni. Csak annyi, hogy azt a területen, ahol már vége van 10-15 alkalmas kúra, azt kímélni kell egy hónapig, pihentetni kell. A rádiófrekvenciára még annyira visszatérnék, hogy tehát ez az elektromágneses hullámzás, ami létrejön, ennek, ahogy mondtuk, ez egy forró dolog. Tehát ez kimondottan egy forró érzés. Ez is ugyanúgy ultrahang zselével kell használni ezt a kezelőfejet, és az érzés az nagyon forró lesz, amikor valaki kezel vele. Tehát ezért csinyán kell bánni. Tipikusan erre a kezelőfejre szokták mondani, de amúgy a kavitációs fej is tud hevülni, a benne lévő mozgó rézmembrán miatt nagyon forró tud ő is lenni. De amúgy ennél a fejnél jött meg az a, hát, kifejezés, vagy az a szóhasználat, hogy úgy kell vele bánni, mint a vasalóval, tehát nem álljuk meg egy helyen, mert akkor kiégeti a vendéget. Nem fog igazi égéssérülést okozni, de nagyon kellemetlen lesz a vendégnek, hanem folyamatosan megállás nélkül mozgatjuk. Ugye már átbeszélt simító masszázsnak az irányával, sebességével, vagy a simogató mozgásnak az irányával és sebességével. Azon a négy tényérni területen, ahol
szeretnénk változást elérni vele, ahol feszesíteni szeretnénk a bőrt. Mert alapvetően tehát az elektromágneses hullámzás, vagyis a rádiófrekvenciás kezelőfej egy bőrfeszesítő, ugye? Kollagénhálót összehúzza, kollagén termel, feszesíti a bőrt. Jó. Ha valaki csak kavitációra jár, ugye, és ha mellé tesszük a rádiófrekvenciás kezelést, akkor a kavitációnak a kezelési ütemezése fog dominálni, ami azt jelenti, hogy heti egy, maximum két alkalommal jöhet. Ez a rádiófrekvencia hatásfokának elegendő, tehát bőven jó neki. De ha valaki pörgetni szeretné, tehát azt mondja, hogy a bőrfeszesítő hatást azt még jobban fel szeretné pörgetni, akkor két kavitáció rádiófreki kezelés között egyszerre eljöhet még egy rádiófrekire is. Jó, tehát a rádiófrekvenciára alapvetően 48-72 óránként lehetne járni, mert nincs annyira negatív hatással a szervezetre, mint a kavitáció. Jó. A kavitáció kapcsán egyébként még annyit elmondok, hogy az egyetlen egy komoly jellege valat, amikor valaki kavitációt használ, és elnézést, hogy ugrálok, de ezt még muszáj megjegyezni, az hogyha 3-4 cm-en belül csont van a szervezetben, ez tipikusan a medence környéke. Tehát, ha valakinek medence környékén 3-4 cm-en belül csont van, nem izom, nem belső szerv, csont, akkor elvileg a kavitáció erejét lejjebb kéne venni, mert elméleti síkon csontritkulást tud okozni, bár őszinte leszek hozzátok. Elég ritka az, hogy valakitől megkérdezem, hogy mint használja a gépet, és közli, hogy lejjebb veszi a kavitációt. De hivatalosan lejjebb kéne venni, jó? Tehát ahol csont van, ami tipikusan a medence környéke, ott lejjebb kéne venni a kavitációs erőt. A rádiófrekire ez nem igaz, bárhol lehet használni, kivéve a lágy részeken, tehát szem, különböző és egyéb testnyílások, tehát száj, fül, stb. Semmilyen területen nem szabad használni. Sima bőrfelületen bárhol lehet a rádiófrekvenciát használni, nincs ilyen eleje alatt. Jó, ugyanúgy le tudjuk pauzálni, hogyha a pauz gombot megnyomjátok. De megállt ott, innen újra lehet indítani. Ha kezeltek egy vendéget, megállás nélkül alulról induljatok, és figyeljetek följebb, és kérdezzétek meg, hogy milyen, még nem túl forró-e, nem még bírom, akkor még lehet följebb inni. És amikor azt mondja, hogy hát most már kezd forró lenni, esetleg vegyük vissza egyel, és így folytassuk tovább a kezelést. Ultrahang zselével végig minden kezelőfejet. Kivéve a vákumot, azt szárazon kell használni. Jó. Exit-tel kilépünk, a következő fej a sorban, az a 4-pol, tehát 4 polaritású rádiófrekvencia. A menüsor ugyanaz, már megszokott, az időt be tudjuk állítani. Ezt tipikusan dekoltásra szokták használni, ezt a kezelőfejet, tehát dekoltás kezelést szoktak vele csinálni, amit ennek a YouTube videónak az alján, egy linkben elhelyeztünk egy 50 perces videó, oktató videót, ahogy mondtam már, ahol egy kozmetikus lekezel egy lányt az összes fejjel, az összes módszerrel. Köztük ezzel a fejjel is a dekoltázsat lekezeli, ott nagyon jól meg tudjátok nézni, hogy hogyan kell dekoltást kezelni. Itt röviden csak annyit mondanék el, hogy ugyanaz a szabály igaz rám az előző fejre, tehát elkezdjük a kezelést. A dekoltázsaiken általában egy 20 percet szoktak szállni, tehát itt érdemes lejjebb venni a kezelési időt. Elkezdjük a kezelést. Elkezdjük, hozzáérintjük a bőréhez, elkezdjük mozgatni, és szépen elkezdjük beállítani, elkezdjük följebb vinni a visszajelzését kérve a vendégnek, hogy mi ez a pont, amit még kibír, ahol még nem túl forró. Ha már túl forró, visszaveszünk, és úgy folytatjuk a kezelést. 20 perc maximum egy dekoltás kezelés, nagyon szép eredményeket el lehet érni. Referencia képeket szeretnétek látni, akkor nagyon sokat meg szoktunk osztani a Facebook oldalunkon. Csekkoljátok le, ennek is a linkjét megtaláljátok a videó alatt. Jó. Befejeztük a kezelést, akkor exit-tel ki tudunk lépni, ugyanúgy. A következő és egyben utolsó fej a gépen, az a tripoláris rádiófrekvencia, ami az arckezelő fejünk. A működtetése teljes mértékben ugyanaz, mint az eddig megszokott rádiófrekvenciáknak, ugyanúgy időt tudunk beállítani. Az arckezelésre hát lehet 30 percet is szállni alapvetően, de egyébként általában azt szokták csinálni, hogy 5-7 percet szállnak egy-egy területre. Tehát az arcon 4 terület van jellemzően, az állvonal, csúnyább szóval a toka, a homlok, a szem és a száj környék. Ezekre a részterületekre 5-7 percet szoktak szánni. Ami azt jelenti, hogy 5-7 percet szánnak az állvonalra, 5-7 percet a homlokra, 5-7 percet a szemre és a szájra, ami viszont duplázódik, mert a szem egyik szem, másik szem, a száj egyik oldala, a száj másik oldala. Erről is fönt van a videó, a YouTube linket megtaláljátok ez alatt a videó alatt, az rengeteget fog róla mondani, de üzemeltetni a fejet, az ugyanúgy lehet, mint az összes többi fejet.
le tudjátok állítani az erősséget, és egyszerűen elkezdtek kezelni. Természetesen nem ilyen erősen kezdünk el kezelni, hanem lejjebb kell venni a lehető legalacsonyabbra, elindítjuk a kezelést, a vendég visszajelzését várjuk, hogy mi az a pont, ami már kezd kellemetlen lenni, és akkor visszaveszünk kicsit belőle. Jó? Jó. Amit a rádiófrekvencia fejekről meg tudni kell, az az, hogy gyakorlatilag a kvadropoláris és a tripoláris, tehát a dekoltázs és az arckezelő fejünk, azok 3 MHz-esek, és a nagy rádiófrekvencia az 5 MHz-es. Nemzetközi szinten nem feltétlenül tudom, hogy ez igaz-e, de azt tudom, hogy magyarországi szinten az 5 MHz-es kezelőfejnél erősebb rádiófrekvenciát nem használhat már klasszikus értelemben vett szépségszalon, azt már csak bőrgyógyász, csak orvos használhatná. Tehát el lehet mondani, hogy ez a géphez az 5 MHz-es testkezelő rádiófrekvencia a legerősebb, ami létezik a szépségiparban. Jó, mindegyik fejhez ultrahangzserét kellene használni, kivéve a vákumot, mert a vákumot szárazon kell használni, mert ahogy szoktam mondani, a szervezetünk ez egy porszívó, ami felszívja, ami valójában tényleg így van, felszívja a levegőt gyakorlatilag ez a fej, és hogyha a levegőben nedvesség van, akkor a magát a vákumrendszerét azt sajnos ugye el tudja tömíteni, és akkor tönkre tud menni a kezelő fej, úgyhogy ezt mindenképpen szárazon kell használni, az összes többit lehet zselével használni, illetve kell is zselével használni. Ne használjatok lehetőleg olajat a géphez, mert az olaj rosszul vezeti egyrészt az elektromágneses hullámzást, ugye a rádiófrekvenciás fejeknél, és meggátolja a bejutását az ultrahangnak. Tehát olajat abszolút nem javaslok használni, mindenképpen vízbázisú dolgot kéne használni, ami tipikusan az ultrahang zseli, ami víz és zselésítő anyag. Az arckezelő fejhez, ami amúgy a gépen szemkezelésnek a név van, de a tripoláris arckezelő fej használatához, sokan használnak ampullákat, különböző ampullákat, mint például hialuronsav, kollagén. Tálkába kiteszitek a zselét, kicsit hozzácsöpögtettek, ez egy plusz tud lenni, ez egy plusz szolgáltatásként, egy plusz hozzáadott értékként el lehet adni, vagy ha akarjátok plusz ajándékként oda lehet adni a vendégnek. Sokan pozitívan számolnak be róla, mert meg kell mondjam, hogy önmagában csak a zselé, sima zselé használatával is gyönyörű eredményeket el lehet érni. Az arckezelő fejjel, ugyanúgy, hogy a dekoltás kezelővel is egy legalább 2-3 alkalmat javaslunk, úgymond az eredmények mérése előtt. De egyébként ezekre a fejekre is az az igaz, mint a kavitációra is, hogy 10-15 alkalmas kúrát javaslunk vele. Ha valaki csak a rádiófrekvenciákra jár, akkor heti 2-3 alkalommal nyugodtan jöhet. Ha már említett módon a rádiófrekvenciát a kavitációval ötvözi, heti 1 alkalom is elég, de maximum 2-re jöhet. Jó, 10-15 alkalmas kúra után az adott területnek, amit kezeltünk, pihennie kell, de ahogy említettük, mehet egy másik területre utána. A gép egész nap mehet, sőt, mindig kívánom mindenkinek, hogy egész nap menjen. A fejek is, a kezelőfejek is megállás nélkül mehetnek egész nap, arra vannak kitalálva. 10-12 órát nyugodtan, nem csak pihenési idő, nincs ilyen, hogy most kezeltem bele és 15 percig állni kell, nyugodtan mehet megállás nélkül. Ha valaki egész nap megállás nélkül a kavitációs fejet használja, egész nap megállás nélkül a kavitációs fejet használja, így él a gépre a mindenkori, és 2019-ben legalábbis a 2 év teljes körű garancia. De 2 év teljes körű garancia alá sosem fogunk menni, tehát ezt a 2 év garanciát, ezt mindig, erre mindig számíthatok, 2 év teljes körű garancia jár a kezelőfejekre is. Ha bármelyik tönkre megy, szóljatok, másnap küldjük a cserefejet. Jó. Bármilyen kérdésetek felmerülne a gép használata kapcsán még ezen kívül, most már azt hiszem kiléphetek, bármilyen kérdés felmerülne még, akkor nyugodtan akár kommenteljetek itt a YouTube videón, akár vegyetek fel velünk a kapcsolatot a videó alján lévő vagy weboldal linken, vagy bármilyen elérhetőségen, amit találtok. Köszönöm nektek a figyelmet, ha már van ilyen gépetek, akkor sok sikert kívánok a használatához, ha még nincsen, akkor kizárólag javasolni tudom, mert ennél szuperebb alakformáló testkezelő és arckezelő, illetve arcbőrfiatalító gépet javasolni sem tudok a piacon. Mi, ezt meg hadd mondjam el, azokhoz a gépekhez, ez a típusú gép, ez a BBS 602-eshez, amit forgalmazunk, rengeteg plusz opciót felajánlunk még ahhoz, hogy neked jól menjen bele az üzlet. Abszolút segítjük azt, hogy ezzel a géppel sikerre tudjad vinni a saját szépségipari vállalkozásodat, marketing hozzájárulásokat adunk, promóciós videókat adunk, reklámplakát alapokat adunk hozzá, Facebook kampányt segítünk neked kialakítani,
mindent, de mindent megteszünk azért, hogy neked a lehető leghamarabb bejöjjön a gépnek az ára, és elkezd pénzt termelni vele. Elejjavallatos papírt adjuk, magyar nyelvű használati van hozzá, mindent megteszünk azért, hogy neked mindenképpen sikert tudjon hozni neked ez a gép. Nem hiába, mert minden vendég szereti, ti is szeretni fogjátok, egyértelműen a legjobb választás. Jó, köszönöm a figyelmet, valami kérdésetek van, tehát akkor kommenteljetek, vagy írjatok. Sziasztok! Sok sikert és visszatérő vendéget persze!